Who are the best salespeople on this földbolygón? Kik a legjobb értékesítők ezen a földbolygón? Yes. Who are Igen? the best salespeople? Kik a legjobb értékesítők? Huh? Kik? Those who are in now. Okay. Okay. Very good. Nagyon jó válasz. But better than those who are in now. De kik azok, akik még azoknál is jobbak, akik a mostban vannak, a jelenben vannak? Mothers? Yes. Igen, But igen. there is some who are better. De vannak valakik, akik még ennél is jobbak. My friend. Okay. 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 Yes? Igen? Kids? Exactly. Pontosan. A Little gyerekek, babies. egész kicsi babák. You know, you can imagine El tudjátok képzelni? a little baby with a pampers Tudod, ott az a kis baba a cannot talk, pelenkában, még beszélni sem tud. you know, Ugye? doesn't have sales techniques, Nincsenek értékesítési technikái. cannot even walk straight. Még épp csak egyenesen sem tud járni. But if this little kid wants to sell something, meaning wants to give something, De ha ez a kis apróság el akar adni valamit, mit értek ez alatt? Hogy valamit át akar adni, most people